Azt kell igazolnunk, hogyha az A, B és C olyan pozitív valós számok, amelyeknek szorzata 1-jel egyenlő, akkor teljesül a képernyőn látható egyenlőtlenség. Érdemes a következőket átgondolnunk, hogyha az nevezőben lévő köbös kifejezések helyett valami olyasmi szerepelne, hogy a változók szorzata lenne, tehát például az első törtünk esetében az A a harmadikon plusz B a harmadikon helyett olyasmi lenne, hogy A-szor B-szer valami, akkor már előrébb lennénk, hiszen az egyesek helyére beírva az A-szor B-szer C egyenlő egy összefüggésből az A-szor B-szer C-t tudnánk egyszerűsíteni A-szor B-vel. Ennek érdekében vizsgáljuk a nevezőket, méghozzá ezt a bizonyos x a harmadikon plusz y a harmadikon plusz 1 szerkezetet. Azt szeretnénk tehát elérni, hogy x és y szorzata kialakuljon, erre kézenfekvőnek tűnik a számtani és mértani közép alkalmazása, de hogyha kapásból alkalmaznánk az x a harmadikon plusz y a harmadikon a számtani mértani közép közötti összefüggést, akkor megjelenne bizony egy ilyen négyzetgyökös kifejezés is, ami nem kívánatos, tehát próbáljunk meg a súlyozott verziókkal célba érni. Ugye az x a harmadikon egy olyan hatványra emelve, ami egy olyan tört lenne esetleg a kitevőben, aminek a nevezője 3, akkor a hatvány hatványozása alapján egész kitevős x hatvány adódna, tehát az 1-szer x a harmadikont írjuk föl úgy, mint 1/3 plusz 2/3-szor x a harmadikont, és ugyanezt játsszuk el az y a harmadikonnal is az itt látható módon. Ezt követően nincs más dolog, mint egy kicsit másképp csoportosítani a dolgokat. Ugye most van egy 1/3-szor x a harmadikon, meg van egy 2/3-szor x a harmadikonom. Ezeket fogjuk szépen ügyesen csoportosítani az 1/3-szor y a harmadikon, illetve 2/3-szor y a harmadikonnal. Egy dologra érdemes ügyelni, hogy a súlyok összege 1 legyen. Éppen ezért a 2/3-szor x a harmadikont az 1/3-szor y a harmadikonnal fogom csoportosítani, és az 1/3-szor x a harmadikon pedig a 2/3-szor y a harmadikonnal. A zárójeles kifejezésekre most alkalmazzuk a súlyozott számtani és geometriai közepek közötti egyenlőtlenséget. Így azt mondhatjuk, hogy az kapott összegünk az biztosan nagyobb vagy egyenlő, mint az x köbnek a 2/3 hatványa, szor y köbnek az 1/3 hatványa, plusz x köbnek az 1/3 hatványa, szor y köbnek a 2/3 hatványa, plusz 1. Elvégezve a hatvány hatványozását, ami ugye a kitevők összeszorzását jelenti, a következő becslést kapjuk az x a harmadikon plusz y a harmadikon plusz 1-re, hogy ez biztosan nagyobb vagy egyenlő, mint x négyzetszer y plusz x-szer y négyzet plusz 1. No hát ezt fogjuk alkalmazni minden egyes nevezőre. Még egyszer ugye azt kaptuk, hogy x a harmadikon plusz y a harmadikon plusz 1 az nagyobb vagy egyenlő, mint x négyzetszer y plusz x-szer y négyzet plusz 1. Hogyha reciprokot veszek, akkor természetesen megfordul az egyenlőtlenségnek az iránya is, tehát az eredeti törtünkről azt mondhatjuk, hogy biztosan kisebb vagy egyenlő, mint hogyha a fönti becslést alkalmazom, az első tört esetében x egyenlő a és y egyenlő b szereposztással, második tört esetében x egyenlő B és Y egyenlő C szereposztással, harmadik esetében pedig az X szerepét az C, és az Y szerepét pedig az A fogja betölteni. Most jön az a trükk, amit a feladat elején már említettem, hogy a törtjeinkben szereplő egyesek helyébe beírjuk az A-szor B-szer C egyenlő egy összefüggésből az A-szor B-szer C-t, majd fölismerjük azt, hogy első törtünket A-szor B-vel tudjuk egyszerűsíteni, második törtünket B-szer C-vel, a harmadikat pedig C-szer A-val, és az egyszerűsítések után ez a forma alakul ki. Észrevehetjük, hogy a nevezőben mindenhol A plusz B plusz C szerepel, fölhasználva persze az összeadás kommutatív voltát. Így elvégez az összeadást számláló C plusz A plusz B, nevező A plusz B plusz C, azaz 1-jel egyenlő. Ezzel megoldottuk igazából a feladatot, bebizonyítottuk, hogy a bal oldal az kisebb vagy egyenlő, mint az 1. Kérdés az, hogy egyenlőség mikor teljesül. Hát súlyozott számtani mértani közepek közötti összefüggést használtuk két helyen is.
Nyilván egyenlőség pontosan akkor fog teljesülni, hogyha az x a harmadikon egyenlő az y a harmadikonnal, ugye a fönti becslés esetében, ami konkrétan nekünk azt jelenti a feladat szempontjából, hogy az a harmadikon egyenlő b a harmadikonnal, az egyenlő c a harmadikonnal, ami ugye a, b, c pozitív voltából adódóan, meg egyébként is adja, hogy a-nak, b-nek, c-nek egyenlőnek kell lennie, mivel az a-szor b-szer c azonban egyenl volt egyenlő, így azt mondhatjuk, hogy egyenlőség pontosan akkor teljesül, hogyha az a-szor b, bocsánat, az a egyenlő b-vel egyenlő c-vel, és az egyenlő 1-jel. Ezzel a feladat teljes mértékben megoldásra került.